Hongkongot Ázsia Manhattanének is hívják, mert brutálisan drágák a lakások és a szállások. De megmutatjuk, hogyan sikerült itt pofátlanul olcsón megszállni, és mik voltak a legelső sokkoló benyomásaink. Sziasztok! Nei ho! Hongkongi köszönéssel. Itt vagyunk Hongkongban, nagyon szomorúak voltunk, amikor Chongqingot, illetve Kínát elhagytuk. Átléptünk Hongkongba, ide repültünk, egy 2 órás repülőúttal az Air China-val, és még ellátást is kaptunk rajta. Most pedig itt vagyunk Hongkongban, és az első benyomásunk az nagyon fantasztikus, egy különleges helyen vagyunk most jelenleg. El is indultunk az első látványosság felé. Egy busszal fogunk bemenni valószínűleg a városba. Elég jól működik a tömegközlekedés. Egy double deckerre jöttünk be a repülőtérről is idáig. 1 órás volt az út, és olyan sok hatás ért minket. Olyan furcsa itt lenni, hogy olyan kínai is, meg nem is, meg egy picit brit is. Szóval ez teljesen egyedülálló a világon, és már tényleg az első pillanattól élvezzük az itt létet. Metróval megyünk be az első látványossághoz, innen a szállodától. Azt írta az internet, hogy fél órára van, úgyhogy szerintem nincs messze egyáltalán, viszonylag központi helyen vagyunk. Mivel itt működnek a Google-nek a szolgáltatásai is, szóval lehet itt is nyugodtan a Google-t használni, YouTube, stb. És sima Visa vagy Mastercard bankkártyával is át lehet jönni a kapukon. Hogyha ide elkezdünk összegyűlni a metrónál, az ajtóhoz, hogy gyülekeznek az emberek, meg is érkezett a metró, szóval mindenhol sorba állnak. Ezt a repülőtéren vettük először észre, hogy mindenhol sorba állnak az emberek. Szóval nem így ide tömörülnek, nem. Sorba állnak, szépen rendesen, megvárják először, még kiszállnak az emberek, és utána szállunk be. Nekünk, európaiaknak is ez a normális, viszont Kínában nem így van, tudjuk, hogy miért, mert sokan vannak. Itt rend van és fegyelem, nem úgy van ám az csak, hogy itt össze-vissza bármelyik oldalon sétálsz. Nem tudom, Merci, te hogy vagy vele, de én kimondottan örülök annak, hogy már nem kell se pulóvert felvenni, csak így a késő esti órákban, illetve se esőkabátot, mert más nincs, ugye? Hát ezért nem hoztunk csak egy esőkabátot, meg inkább pulóvert, mert tudtuk azt, hogy lényegében igen, azt melegebb éghajlaton fogjuk eltölteni, és hát most kezdődik el ennek az ideje itt Hongkongban. Utána meg már lehet, hogy még melegebb lesz, mondjuk Vietnámban, el tudom képzelni. De amúgy nagyon élvezem azt, hogy itt vagyunk, olyan furcsa ez a város. Úgy értem, hogy pozitív irányba furcsa, hogy egy picit kínai, egy picit brit, de úgy igazán egyik sem. Meg is érkeztünk ide a Victoria-öbölhöz, körülbelül 30 perc volt tömegközlekedéssel. Egy csodálatos látvány tárul elénk, a felhőkarcolókat látva innen, tényleg itt érzi az ember igazán, hogy megérkezett Hongkongba, és ez nem véletlen, mert ez Hongkongnak a szíve. Hongkong amúgy azt jelenti, hogy illatos kikötő, de hogy mi ennek az egésznek a története, azt mindjárt megtudjátok. Hongkong története teljesen jelentéktelenül indult, több száz évig ott a másik oldalon, ahol most a felhőkarcolók vannak, az ott a centrál városrész, kis halászfalvak voltak, sólepárlók, óceán, illetve tengerparti kis kikötők. Aztán jött az ópiumháború, összefoglalva, 1839-ben tört ki az első ópiumháború a Qing dinasztia és a britek között, hiszen a britek ugye szerették volna azokat az ezüst pénzeket, amiket a kínaiak termékeiért kiadtak, hogy ez újra a briteknek a körforgásába, ugye a saját hazájukba visszavándoroljon. Ezért elkezdtek Indiából ópiumot csempészni ugye Kínába, és aztán emiatt ugye háború tört ki. Aztán a Nankingi szerződés következtében, ami 3 évvel később volt, 1842-ben Hongkong szigetét átadták a briteknek, majd 1860-ban Kowloon félsziget déli részé is brit fennhatóság alá került, aztán 1898-ban a New Territories fennhatóságát is átadták, bérleti jogot adtak 99 évre a kínaiak a briteknek, és így született meg az a Hongkong, amit ma is ismerünk. És amiért a britek ennyire erőszakosak voltak, és ezt a kapitalista rendszert ráerőltették itt a városra, ennek a jeleit látjuk most is, és egy roppant fontos
és világviszonylatban is nagyon jelentős kikötő és gazdasági központot hoztak itt létre. Érdekesség még az Hongkongról, hogy 41 és 45 között, amikor a második világháború dúlt, Japán kézen volt, aztán elindult az 50-es években az első gazdasági robbanás, majd a 70-es években, amikor kommunista diktatúra lett Kínában, 100 000-ek menekültek ide, majd jött egy nagyon izgalmas fordulópont, amikor lejárt a 99 éves bérleti szerződése a briteknek. Ez egészen pontosan 97. július 1-én jött el, ekkor visszakerült a Kínai Népköztársasághoz Hongkong, és a visszaadás alapja az volt, amit Deng Xiaoping dolgozott ki, az egy ország, két rendszer elve. Ugye ez azt jelentette, hogy Hongkong Kína része, de megtarthatja saját jogrendszerét, kapitalista gazdaságát és bizonyos fokú autonómiáját legalább 50 évig, vagyis 2047-ig. Szerintem a kínaiak már dörzsölik a tenyerüket, hiszen 2047 már annyira nincsen messze. Nagyon picike kis helyen vagyunk, körülbelül 1100 négyzetkilométer a területe az egész országnak, körülbelül akkora, mint egész Budapest, úgy kell elképzelni, és 7,5 millió ember lakja. De ez még nem minden, mert 40%-a környezetvédelmi terület, és ezért úgy alakultak a dolgok, hogy nem így szétterülve építkeznek, hanem ilyen hatalmas nagy toronyházakat, meg épületeket építettek, és ezt majd a legközelebbi videóban meg fogjuk nektek mutatni, hogy hogy élnek itt a gazdagok, meg hogy élnek itt a szegények, ilyen ketrec lakásokban, picike kis helyen. És akkor most egy picit elsétálunk ebbe az irányba, megnézzük a sztároknak a sétányát. Rengeteg rész fel lett töltve itt, feltöltötték, hogy még több helyük legyen, akár itt, akár a másik oldalon, hogy fel tudják húzni ezt a rengeteg felhőkarcolót. Itt vannak a sztároknak a kézlenyomatai. Na, ő például pont számomra ismeretlen. Miss Karina Lau Ka Ling. Menjünk akkor itt a korlát mellett, és akkor hát, ha látunk valami ismerős embernek a lenyomatát. Szerintem amúgy a Jackie Channek is van itt kézlenyomata. Ezt mondták, hogy itt sétálunk, és az összes ilyen nagy márkának az üzlete itt van, szóval ez itt a gazdagabb rész. De a metróval, ahonnan bejöttünk, ott is volt Omega üzlet, meg Gucci üzlet, és mellette pedig ott volt a kis egyszerű kis bódécska, és akkor ott árulták a kis tésztát. Most találtam egy ismerőst, úgy hívják, hogy Bruce Lee az ismerősömet. Na. Ő neki nincs itt a kézlenyomata, de mindenki tudja, ki az a Bruce Lee. Szóval most már akkor egyet nem kerestünk, de megtaláltunk, a Jackie-ét még nem. Hatalmas kontrasztok vannak amúgy itt a városban, ezt körülbelül a megérkezésünk után már 10 perccel láttuk. Felhőkarcoló, mellette a kis kifőzde, de a kifőzde se tévesszen meg ám mindenkit, mert van ezek között rengeteg olyan, ami a Michelin Guide-ban is szerepel. És ez nem véletlen, hiszen Hongkong, illetve a Makói régióban tartózkodók külön fizettek azért a szerkesztőknek a Michelin Guide-nál, hogy eljöjjenek ide, és felkutassák azokat a szóra érdemes kis bódékat, kis kifőzdéket, éttermeket. Ezért van itt ennyi étterem, illetve büfé, amit a Michelin Guide ajánl. Itt most a fényképezkedésre van sorbanállás. És illemtudóak. Egész más kultúrája van neki. Egy ilyen mix a konyhája is, tehát a kulináris élvezetek is egy mixek. Egy kicsit brit, egy kicsit kínai. Megnézzük ezt a szobrot. Szerintem baromi jó látvány amúgy itt. Sétálni, hülyéskedni itt a szobor előtt. És a másik oldalon az a sok felhőkarcoló, közben itt mennek a kivilágított hajók. Nekem nagyon tetszik. Szerintem amúgy még többet hozzátesz az, hogy ilyen felhős, ködös ott a másik oldal, és egy picit párás így a levegő, és elkezdett már besötétedni, lement a nap, és a vízen pedig visszatükröződnek ezek a fényreklámok, annyira jól néz ki szerintem, és én örülök, hogy ide is eljutottunk. Itt már nagyon sok a nem kínai turista, hanem mondjuk Amerikából jönnek, vagy
Nagy-Britanniából, esetleg Európából, és ezen a részen például ezek az emberek szerintem nagyon felverik az árakat az éttermekben. Tehát néztük az árakat itt, és ahhoz képest pedig a külvárosi részben sokkal olcsóbb. Szóval ez nekünk mondjuk így annyira nem tetszik, mert sokkal jobban élveztük mondjuk ezt a Pekinget, meg mondjuk a Shanghait is, mert a kínai turisták nem verték fel annyira az árakat ott, és nem tudom, így teljesen így más volt a közeg. Mi voltunk így az egyetlen, hogy mondjam, ilyen európai emberek, akik ott voltak, és ez nekünk nagyon tetszett. You like so? Thank you. No, Thank you. thank you. This one. No, it's okay. No, thank you. We It's just okay, want to thank know. Miután nem tudott bepalizni, ment is tovább. Mi csak azért álltunk meg, hogy megkérdezzük, hogy mennyibe kerül mégiscsak egy ilyen hajós kirándulás. 238 és 298 Hongkong dollár között mennek ezek a 45 perces hajóutak per fő. És amikor már nem akartunk menni, akkor már olyan goromba lett, és akkor gyorsan így tovább biszkolt. Igen. Nem tudott bepalizni És csak minket. azért álltunk meg, mert nagyon sok ilyen embert láttunk táblával, hogy 45 perces hajókirándulás, hogy milyen jó, hogy akkor itt mész egy kört, és akkor mégiscsak mennyibe kerül. És hát nem tudom, szerintem ezt le lehet még alkudni, hogyha valaki így nagyon szeretne és nagyon bele akar menni, akkor le lehet még ezt alkudni. Akkor viszont nem olyan rossz az ára, de szerintem mi nem ezt fogjuk igénybe venni, hanem egyszerűen csak átmegyünk így a túlpartra. Még mindig itt vagyunk a Victoria-öbölnek a partján, és sétálunk itt a Kowloon városrészbe. Hát engem még mindig lázban tart ez a másik oldal, a felhőkarcolókkal. Nagyon tetszik, és este 8 órakor szokott egy 10 perc hosszú fényshow lenni mind a kettő oldalon, mindegy, hogy melyik oldalon, vagy nagyon látványos szokott lenni. Ez pedig a régi vasútállomásnak az óratornya, ami 1915-ben épült. A vasútállomást magát, az épületet azt már lebontották, de régen innen indultak a brit korszakból Kanton felé a vonatok. Elkezdődött a fényshow, nagyon nehezen indult be. A hátunk mögül folyamatosan szól ilyen futurisztikus zene, és annak a ritmusára villognak a különböző épületeken a különböző ledek, illetve a lámpák. És nem csak a másik oldalon. Hanem itt a mi oldalunkon is üzengetnek egymásnak ilyen különböző morzejelekkel. Én, hogy őszinte legyek, ennél egy kicsit komolyabb fénysóra számítottam az embertömegből kiindulva, de tudjuk be az embertömeget annak, hogy gyönyörű amúgy így ez az öböl rész. Fénycsónak mindjárt vége, és akkor most megyünk és eszünk valamit, vagy valamiket, majd meglátjuk, hogy milyen finomságokat sütögetnek, meg főznek nekünk a vásárban. Illetve, hogy útközben esetleg találunk valami jó kis kifőzdét. Ez itt mögöttem a Chung King Mason, onnan jöttünk el abból a városból pont, és most itt is van egy épülete, de nincs hozzá egyébként semmi köze, ezen fogunk majd keresztül menni. A 60-as években épült, és hogy ma olcsó hostelek, meg panziók, pénzváltók, meg ilyen kisebb pakisztáni, afrikai, indiai éttermek vannak benne, viszont a 80-as, 90-es években indult meg a rossz híre, a drog és a csempészet miatt, és ezért sokan veszélyesnek tartják, azonban mára már nyilván nem az, mára már nyugodtan, hogyha egy olcsó költségvetésű utazásod van itt Hongkongban, akkor nyugodtan meg lehet itt szállni, mert van itt hostel, ezen belül az épületen belül, ami állítólag olcsó. De mint mondtam, nem csak hostelek vannak itt, meg üzletek, hanem a mai napig vannak itt lakások, ahol ezek a pakisztáni, indiai, meg hát bevándorlók laknak olcsó pénzért.
és mivel ugye olcsó, ezért hát olyan környezetre is kell számítani, ami nem mindenkinek ideális. És akkor most keresztül is megyünk az épületen. Rengeteg pénzváltó működik itt az épületen belül. Itt figyelni kell arra, hogy átverhetnek a mai napig, és kihasználhatnak téged. Mint látjátok, itt állnak sorba az emberek, haladnak szépen fel. Van ott egy biztonsági őr, aki kezelte a liftet, és akkor itt vannak ilyen emberkék. Igen. Itt csalás áldozata is lehetsz. Egy doboz sör, most láttam, 15 hongkongi dollárért árulnak. Csak egy körre akartunk ide mégis bejönni, hogy megmutassuk ezt nektek, és meg mi is így a saját szemünkkel lássuk, hogy hogy is néz ez itt ki. Nagyon durván köri illat van. És akkor ide szoktak jönni ezek a átutazók, akik tényleg nagyon olcsó helyet keresnek maguknak. Ami még érdekesség a helyről, hogy egy hongkongi egyetemi kutatás szerint egy időben a világ egyik legsűrűbb kis globális kereskedelmi csomópontja volt, és több mint 100 nemzetiség fordult meg rendszeresen. Amin most sétálgatunk, az a Nathan Road, ami Hongkong egyik legismertebb főutcája. Tehát, hogyha valaki azt mondja, hogy régi hongkongi vibe, hogyha valaki azt keresi, akkor jöjjön el ide, mert itt tele van minden neonfényekkel, meg ilyen kis üzletecskékkel. A 70-es és 90-es években ez volt a klasszikus Neon City. Elsőre furcsának tűnhet, hogy itt van egy mecset a Hongkongnak a közepén, azonban ez mégsem annyira furcsa, mert a brit korszak alatt rengeteg indiai, pakisztáni és más dél-ázsiai muszlim katona és kereskedő érkezett ide. És a britek az indiai hadseregből hoztak egységeket Hongkongba, nekik pedig kellett az imahely. Rengeteg olyan taxit láttunk, akik jönnek a reptérről, és hát kicsi neki a csomagtere, így néznek ki amúgy a taxik itt Hongkongba, és hát így ez elfogadott, hogy így szállítják a te bőröngyeidet, hogyha éppenséggel nem fértek be rendesen az autóba, mert annyi bőröndötök van. A japánok, akik ültek velünk a buszon, ők is teljesen meg voltak ezzel rökönyödve, hogy itt így szállítják a repülőtérről be a kedves utast a csomagjával együtt. És a japánokat rögtön fel lehetett ismerni, hogy japánok, mert amikor beszállt a buszba és valamit elejtett, elkezdett hajolgatni rögtön. Nem azért, mert elejtett és azért hajolgatott, hanem felvette neki a leejtett cuccát, és rögtön ott hajolgatott, és illedelmesen megköszönte. Az is egyre feltűnőbb, ahogy itt sétálunk, hogy nagyon sok second hand van itt a városban. Állítólag azért, mert hogy nagyon kicsik itt a lakások, és az emberek nem akarják magukkal vinni a cuccokat, ezért beadják ilyen helyekre, hogy el tudják adni. De ezek ám luxus turkászok. Szóval úgy van kitéve minden termék, minden örmétáska, vagy Louis Vuitton táska, vagy nem tudom én milyen Gucci cuccok, mint hogyha te a szaküzletbe mennél be. Szóval nagyon igényesen és tényleg jó állapotúakat tudsz megvenni, és nem csak ruhát, vagy táskát, vagy ilyesmit tudsz venni, jókat jó áron, hanem azt mondják, hogy akár luxus órákat is megvehetsz itt potonpénzekért. Értem én itt a potonpénzeket úgy, hogy jóval olcsóbban másodkézből, mint bárhol máshol a világon. Igen, és alig volt használva. És nem csak a lakások mérete ennek az oka, hanem sokan úgy vannak, hogy ide jönnek Hongkongba, 2-3 évig itt vannak, utána pedig mennek tovább, mert mit tudom én, munka vagy egyéb dolog miatt, és akkor nem akarják magukkal vinni ezeket a kisebb tárgyakat sem, mert tudjátok, vannak olyan emberek, akik megtehetik, és ha megtehetik, akkor miért ne tennék meg, hiszen a másik ember pedig jól jár, hiszen jó áron megveszi a terméket. Számomra azért ez egy nagyon izgalmas és érdekes város ez a Hongkong. Ugye itt van ez a busz, közben olyan, mintha Nagy-Britanniában lennél, de aztán pedig nézed hátul ott a feliratokat,
és rájössz, hogy hát mégsem ott vagy. De nagyon izgalmas kontraszt, és fú, én nagyon kíváncsi vagyok, hogy még miket fogunk felfedezni, és milyen érdekességeket fogunk látni. És nem csak kulináris élvezetekre gondolok itt, hanem egyéb különlegességekre, ami csak itt található meg. És hogyha már beszéltünk ezekről a nagyon érdekes dolgokról, illetve arról, hogy milyen érdekes egy egyveleg van itt Hongkongban, akkor beszéljünk arról, hogy milyen nyelvet is beszélnek ők itt. Hát nem azt a megszokott kínai mandarin nyelvet, hanem ez ilyen kantoni nyelv. Azt beszélik itt egymás között. Azonban ami érdekes még ezzel kapcsolatban, hogy két hivatalos nyelve is van, a kínai és az angol. Ez abban nyilvánul meg, hogyha rögtön ránézel egy utcatáblára, akkor rá van írva kínaiul is, meg angolul is. De egy picit egyszerűbb írásjeleket használnak, szóval kínaiul van kiírva, de ők leegyszerűsítették ezeket. közben pedig már mindjárt oda is érünk a Temple Streetre, ami az egyik legkülönlegesebb piaca Hongkongnak, és ebbe fogjuk most magunkat belevetni. Megnézzük, hogy milyen nyalánkságokat árulnak itt. Remélem fogunk érdekes dolgokat is látni. Picit másabb, mint a kínai. Tehát, hogy mit Kínában láttunk. Van szag. Most itt terjeng a pacolnak az illata a levegőbe. Hát büdös. Itt a squid, amit Chongqingban ettünk, az itt 60 hongkongi dollárba kerül. Mi azt 25 yenért tettük. Yuan, még mindig. Mi azt 25 yuanért tettük. Grillezi az osztrigát. Ők nagyon szeretik ezeket a tengergyümölcseit is fogyasztani. Itt észrevettem érdekességeket. Van itt egész kacsa, aztán van itt belsőség, kacsaláb, mindenféle finom nyalánkságok. És nem csak ezek a kis kofák vannak amúgy itt, hanem mind a két oldalon ilyen beülős helyek, szóval, hogyha éppenséggel nem találsz magadnak a kofáknál kaját, akkor az utca mindkét oldalán vannak kis büfék. És nem csak kaja van itt a piacon, hanem természetesen egy csomó csecsebecse meg csetresz, lehet szuvenírt is venni, és biztos vagyok benne, hogy hamisítványt is kaphattok itt. Itt viszont ezen a részen, ahol a bőröndök vannak, nagyon-nagyon-nagyon ez az olcsó kínai szag van. Vannak itt ilyen nagyon gusztán összerakott kis ajándékcsomagok. Érdemes ilyen piacokon alkudni. Az üzletekben nem szokás, viszont ezeken a piacokon érdemes alkudni, és hogyha az egyik kofánál nem tudjátok lealkudni olyan ára, amilyenre ti szeretnétek, akkor nyugodtan menjetek tovább, és próbáljátok meg egy másiknál, hiszen egy csomó kofánál kaphatóak ugyanazok a dolgok. Vannak a finom hamisítványok, van belőlük bőven. Jövünk egy ideje már itt a Temple Street után, és mindenhol tenyérjósok vannak. Csokolom! Nézd meg! Merci? Egy finom tenyérjóslás? Akkor beülsz, ha van magyarul? Engem de sose érdekeltek az ilyen dolgok, úgyhogy kihagynám. Nézd meg! Megaszondja a nénye. Pakolják ki a friss, finom gyümölcsöt meg a zöldséget. Itt az utca többi részén is még végig ott állnak a kamionok és pakolják ki ugyancsak a friss árut. És mi most észrevettük, hogy ott bent a sikátorban van egy piac. Az és oda át fogunk menni. Mongkok Marketnek hívják, ebben a kerületben van, és ez nem csak egy utca, hanem igazából a kerületben így elszórtan lehet találni ilyen kis árusokat. Állítólag a helyiek nagyon szeretnek itt kajálni, szóval ez nem olyan turistás.
A turistás rész az arra van hátul, ahol előbb jöttünk. Most akkor nézzük meg, hogy itt mit kaphatunk. És akkor most, hogy itt haladunk tovább, ott egy patkány. Látjátok, ez tényleg erről szól ez az egész rész. Több utca. És itt vannak kint. Ez például szőlő, szerintem. Itt van egy csomó zöldség, gyümölcs. Igen. És akármerre nézünk, arra fele is, a másik fele is. Készülnek Szóval- már a reggeli forgatagra. Igen. És mi most ebbe a forgatagba most ide bemegyünk, hiszen a piac nyitva van most is. És olyan brutális durián szag van itt is. Mert árulják a finom duriánt, Itt már a ki van gyümölcsök bontva, királyát. azt képzeljétek el, ilyen rohasztott szemétszag. Viszont van olyan nagyon finom illat is, amikor megcsap, tehát vannak ilyen nagyon finom, édes illatok. Persze nem másabb ez sem, mint más piacok, de azért ennyi dobozt, meg friss árut én már régen láttam egyszerre. Szóval nézd meg, magasabb ez a stóc itt, mint az ember. Itt például ez a dobozos alma, ez Új-Zélandról származik. És hogyha azt hitted, hogy vége van a piacnak, akkor tévedtél. Az útra vannak kipakolva, és itt jönnek keresztül az autók. Hát ilyen helyen se jártunk még. Elfáradt a bátyja? Ez így nem szabályos. Kérem szépen. Nézzétek meg, milyen kis helyek vannak, milyen kis termek. És akkor itt is ilyen belsőségeket, meg tengeri herkentyűket lehet vásárolni. Van bent kb. 5 asztal, és akkor szépen étkeznek. Mellette pedig itt egy ilyen sima kis hagyományos kifőzde. Everybody! Ez itt már a Mongkok résznek a belseje, tele van piaci árusokkal, meg üzletekkel. Sót is csinálnak, itt egy csomó van az utcák, ez már egy picit turistásabb talán, de szerintem itt fogunk kaját találni nem sokára, mert most már éhesek vagyunk nagyon. Előbb bent voltunk egy helyen, megtetszett ugye az utcáról, meg jók voltak a kaják, és akkor mondta, hogy csak készpénzzel lehet fizetni. Hát Kínában eddig ezt nem tapasztaltuk, még a legutolsó Kofánál is lehetett Alipay-jel meg kártyával fizetni, úgyhogy ez picit így fura volt így ebben a hiper-szuper Hongkongban, de hát biztos megvan az oka. Közben pedig megtaláltuk azokat a kis bódékat, illetve mini éttermeket, amik a Michelin Guide-ban is szerepelnek. Láttunk már ilyet, de itt nagyon sok van. Együnk akkor egy ilyen kis bogyócskát, mert ez ilyen tipikus hongkongi kaja. Mit szólsz Kóstoljuk hozzá? meg! Milyenek vannak? Viszont van itt más is, szóval lehet itt tésztát is enni. Egyáltalán nem kell keresni ezeket a Michelin Guide-os helyeket, mert lépten nyomon bele tudtok botolni ezekbe a helyekbe, és nagyon extra kajákat tudtok itt tenni. Frissen készítik kézzel ezeket a kis golyócskákat. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogy fog ízleni. Közben oké. elkészültek a kis golyócskáink. Megérkeztek a kaják, én ezt a levest ezzel a sült hússal eszem, a Merci pedig most a golyócskákat eszi. Na milyen? Jó, finom. Már éhes voltam. Nagyon erős benne a szarvas gomba? Nem. És a Merci még kért egy ilyen nagyon finom sült tésztát. Nem sokára visszaérünk a hotelünkbe, úgy hívják, hogy Panda Hotel. ez egy ilyen jó kis hotel, jó kis neve volt, aranyos kis pandácska. Amúgy a szobák is nagyon jó áron voltak, barátiak. Jó környéken vagyunk, és ráadásul magasabb emeleten kaptunk szobát. Innen egy jó 20 perc alatt be lehet metrózni a belvárosba, úgyhogy tényleg nagyon elégedettek vagyunk. Mindjárt megérkezünk, és akkor megmutatjuk nektek a szobát, megmutatjuk nektek a hotelt, hogy hogy néz ki, és mit kaptok körülbelül 40 és 60 euró közötti áron itt Hongkongban. Természetesen vannak ennél
olcsóbbak is, de vannak ennél drágábbak is. És ezért a metrózásért a városközpontból, a Victoria Harbortól ide a szállodába egy vonalat kell, hogy használjunk, és 10 hongkongi dollárt fizettünk, azaz kicsivel több, mint 1 eurót. Itt a Panduci. Hát nem jó? Panduci! Panda Hotel! Hú! Ez itt valami fajta féle előtér, mert az úgy néz ki, hogy van itt a hotel, és van mellette egy pláza. És hogyha bejössz itt a plázába, akkor nem úgy van, mint Japánban, meg mondjuk Kínában, hogy ilyen zacskóba teszed be, hanem hogy így végig kell húzni, ez egy olyan net felszívó törölköző. És akkor utána felszívja a nedűt, és be tudsz venni úgy, hogy ne csöpögjön össze-vissza az esernyődről a víz. Aztán Itt van a panda. itt van a panda. Itt van a pandamobil. Pandamobil, oké? És akkor ez itt a recepció. Elég nagy kapacitású a hely. Akár 4-5 recepciós is dolgozik egyszerre, hogyha nagyon Hát még több nagy a is szerintem, forgalom. mert 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, meg még ott a végén 9 És komputer akkor itt van van. még ilyen self-check-in. Aztán itt lehet sorba állni a lifthez. Így be kell menni. Ez a 20. emeletig, ez a sor. És a mi lifteink, azok itt vannak a másik oldalon. Ott jött egy lift, azt mi azt el is kapjuk. Így. Hello! Gyertek, gyertek! Szóval így néz ki, szerintem tiszta, kényelmes az ágy, jó a fürdőszoba, és adtak papucsot, meg minden ilyen cuccot. Ha kíváncsiak vagytok a folytatásra és a hongkongi kalandozásainkra, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Make the Monday our masterpiece.